Sziasztok, üdvözlünk titeket az Antro Biz című új műsorában. Nagyon örülök, hogy itt vagytok, és be kell, hogy valljam, hogy én nagyon izgatott vagyok, hogy köszönhetem a stúdiónkban Csetri Orsolyát. Csatornánknak, az Antrónak valahol a fő célja az, hogy jobban megismerjük a világot, és hogy működik ez a világ. Különféle témák felvetésével, kivesézésével, ismertetésével. És én úgy gondolom, hogy az egész világunknak a szignifikáns faktora az, hogy működik a gazdaság, a gazdasági élet. És ezt az óriási témát próbáljuk meg egy kis első lépéssel megfejteni, felfejtegetni. Most az első epizódban az üzleti kultúráról, a magyarországi üzleti kultúráról és a startup kultúráról fogunk beszélgetni. Csetri Orsi, a vendégem, egy egészen egyedülálló profillal rendelkezik Magyarországon, hiszen ő a befektetői és a vállalkozói oldalon is tapasztalt üzletfejlesztéssel, mindkét szektorban foglalkoztál, sőt még más szektorokban is jártál, tehát azt lehet mondani, hogy neked egy olyan profilod van, aminek a segítségével rálátsz az üzleti működés egészére. Erről tudnál mondani pár szót, hogy milyen állomásai voltak a karrierednek, hogy mostani helyzetedhez elvezessen ez a folyamat? Én alapvetően diplomata voltam. Ezt tanultam az egyetemen, aztán én 7 évig a külügyminisztérium diplomatája voltam, kint voltam Brüsszelben, az Európai Uniónál, és nem túl hirtelen, de annál erősebb gondolattól vezérelve ott felmondtam, és akkor azt mondtam, hogy nézzük meg a másik oldalt, és pontosan, amit mondtál, hogy több oldalról megnézni, akkor is ez volt bennem, hogy jól láttuk az üzleti szabályozást, nézzük meg, hogy hogyan kell ezt csinálni. Tanácsadón keresztül egy kis startupon át vezetett oda az út, hogy akkor viszont elkezdtem a sajátot is, illetve csatlakoztam egy befektetői csapathoz. Vállalkozásoknak segítek megismerni a piacot, és bevezetni a terméküket a piacra. Befektetőként ugyanezt nézem, hogy mennyire bevezethető a termékük a piacra, és abban mibe kell, vagy mibe lehet érdemes befektetni. És befektetői cégnél is foglalkozunk azzal, hogy ezt a mentorálást, inkubációt megadjuk. Pontosan ez az én szerepem, ez nem egy klasszikus pénzügyi befektetői pozíció. Nekem az a tapasztalatom, hogy nem feltétlenül tudjuk, hogy milyen vállalkozási formák vannak, azoknak mik a meghatározásai a startupon kívül, és mi az, ami startup, mi az, ami nem startup, és vajon mik azok a kritériumok, amiknek igaznak kell lenni ahhoz, hogy valamit startupnak lehessen nevezni. A startup az egy nagyon-nagyon divatos elnevezés ma, de szerintem sokan azt is startupnak tartják, ami tulajdonképpen nem az. És én nem is tartom egészséges dolognak, hogy mindenkinek muszáj startupot gründolnia, kezdeni, sikeresnek lenni, mindenhova kell a befektető. Tehát ha én azt tudom mondani, hogy én azt a terméket, amit legyártok, azt ismételten le tudom gyártani, akkor nevezzük skálázhatónak az adott vállalkozást. Ezzel szemben, hogyha én állandóan egy nagyon magas minőségű szolgáltatást nyújtok, tehát mondjuk én egy üzletfejlesztési tanácsadó vagyok, én nem vagyok startup, és soha nem leszek. Semmilyen szolgáltatás nem lehet startup? Amikor automatizálható és skálázható, például licenszelhető egy szolgáltatás, akkor de hogyha mindegyik projektbe, amit belevágok, én nekem ugyanannyi élő munkát bele kell tennem, akkor nem tud az lenni. Egy autószerelő műhely sem tud az lenni, mert hiszen mindig kell egy olyan autószerelő, aki ért hozzá. De aki az autószerelő műhelynek gépet gyárt, vagy egy új típusú szerelőeszközt kitalál, na az már tud az lenni, mert az le tudja gyártani azt olyan mennyiségben, hogy ahhoz nem kell neki több embert felvennie. Aha, tehát hogyha jól értelmezem, akkor egy startupnak mindig része, mondjuk egy patent, tehát egy licenszelhető szellemi termék, vagy egy fizikai termék. Tehát igen, tehát ez jellemzően IT termékekbe fektetnek ma a befektetők, és azért a túlnyomó többségben az van a piacon, mert az könnyen érthető, hogy hogyan skálázódik, de abszolút hardware oldalról is ez megfogható. Lényeg az, hogy ne az élő munka növekedésével növekedjen a cég. Szerintem ezzel kell kezdeni, hogy az ember végig gondolja, hogy amikor én befektetőt keresek, és startupnak tartom magam, akkor vajon ki tudom-e termelni a befektetőnek a pénzét és a hasznát,
Tehát fel tudom addig skálázni az eladásaimat, hogy abból neki is jusson, mert hogyha erre az a válasz, hogy nem, hanem én magamat tudom eltartani, vagy én is magamat és az embereimet, szükségtelen ebben gondolkodni. Ha egy növekedéshez szükséges egy kívülről behozott pénz, mert nekem nincs, nem tudok hitelt úgy szerezni, mert nagyon kockázatos, és a kockázat ez egy ilyen kulcs szó. Az angol venture capital az kockázati tőkének is van magyarul fordítva, tehát olyan vállalkozásokba tesz, ahol a bankhitel nem feltétlenül megoldás, ahol más tőke nem feltétlenül tud bejönni. Ezt a kockázatot egy úgynevezett hozamelvárással, egy magas hozamelvárással kell honorálni, azaz én nekem azt kell, hogy mondjam, hogy én, mint vállalkozó, ki tudom termelni az ő banki kamatot meghaladó elvárásait. Muszáj-e globális piacra tervezni, hogyha valaki startupot akar csinálni? De a növekedés, mint olyan, az egy szitokszó és egy imaszó, attól függ, hogy ki mondja. A növekedési kényszer az abból származik ebben az esetben, hogy ha már behoztunk egy befektetőt, akkor az ő hasznát is ki kell termelni. Aha. Innentől kezdve ezt nem lehet megoldani a magyar piacon, mert ahhoz túl kicsi. Ugyanezt Lengyelországban vagy Németországban már meg lehet próbálni 50-60-80 milliós piacokon, Magyarországon nem. Tehát itt a legalapvetőbb elvárás, hogy legalább egy európai piacra tervezzen valaki. A startuphoz mindenféleképpen szükség van befektetőre? Egyáltalán nincs. Oké. Egyáltalán nincs. A startup az attól startup, hogy egy növekedési ütemet és egy skálázható terméket állít elő. Van egy ilyen piaci, vagy talán nem is piaci, hanem ez talán az emberi viselkedésből származó nyomás, hogy az üzletben ugye az fog érvényesülni, vagy annak a terméke terjed el a piacon, aki ebben gyorsabban tud lépni, és itt jön be az a befektető kényszer, aki ezt a növekedést meg tudja szponzorálni. Választhatjuk azt, hogy nem versenyzünk, hogy organikusan növekszünk, az is egy tök jó megoldás. Ahhoz nem kell befektető feltétlenül. Csak azt gondolom tovább tart. Honnan hova jut el, és milyen mérföldkövei vannak tipikusan egy startup életének? Most azt tudom neked elmondani, amit én egészségesnek tartok, az elég lesz. Persze. Én azt gondolom, hogy van valakinek egy ötlete, akkor nem kell rohanni a befektetőhöz, akkor le kell ülni és dolgozni rajta. És a legjobb példák azok az alapítók, akik elkezdenek, van egy adott szakmájuk, egy szakterületen dolgoznak, és emellett szabad idejükben, inspirálódva az eddigi szakmai múltjukból, elkezdenek dolgozni valamin, kifejlesztenek valamit, és azt csinálják saját erőből, és amikor ez eljut egy úgynevezett MVP fázisig, ez a Minimum Viable Product, ez a legelemibb része az életképes terméknek, hogy ezt ilyen szépen magyarosítani szeretném, amit meg tud már mutatni valakinek, és megismerte a piacát, akkor érdemes egy olyan cégalapításba belekezdeni, akkor el kell kezdeni azon gondolkodni, hogy na vajon szeretnék-e befektetőt, vagy megpróbálom önerőből, és szépen az organikus növekedési pályára állok. Akkor neki fel kell mérnie a piacát, meg kell értenie és értetnie mindenkivel, hogy ez miért jó, és adott esetben a saját kapcsolati körében el kell kezdeni ezt kvázi validálni. Mit jelent a validáció tulajdonképpen? Tehát bizonyítsd, hogy a terméked jó, és van rá igény. Ez két élő. Tehát azt mondod nekem, hogy kitaláltad azt, hogy a fogkefémet meg fogja szárítani a kütyű, amit te lefejlesztettél, és szerinted ez nagyon szükséges, akkor azt fogom kérdezni, hogy oké, bár én szeretem a vizes fogkefét, de az, mint befektető, az csak egy egyéni vélemény, de hogy, és ez tulajdonképpen kinek kell? Aha. És hogyha te azt fogod nekem mondani, hogy csináltál egy felmérést az ismerőseid körében, a fogorvosok körében, és ezek a visszajelzések, akkor te kvázi a piacon csináltál egy ilyen elsődleges validációt, hogy ennek a terméknek van értelme, mert hogyha tényleg mindenki ezzel a problémával küzd, csak én vagyok erre érzéketlen, akkor így be tudod nekem is bizonyítani igazából, hogy ez tök jó. De hogyha te ezt kitalálod, mert ez téged zavar, ez a probléma, és közben az összes barátod, akivel kipróbáltatod, azt mondja, hogy hát öld másiba inkább az energiádat, akkor nem költünk el fölöslegesen pénzt, és te nem töltöd arra az időt, hogy szárítgatod a fogkefémet.
Meg gondolom, hogy az is egy kérdés, hogy mondjuk lehet, hogy azt gondolják, hogy szükség lehet rá, vagy érdekli őket, de mondjuk annyiért, amennyiért tervezed, nem akarják megvenni, és lehet, hogy nem tudod annyiért eladni, amennyi kitermelné. Most ez csak egy és igen, abszolút, tehát ennek a piaci, meg termékvalidációnak nagyon sok mélysége lehet, tehát, hogy egyáltalán a piacnak szüksége van, tehát, hogy létezik-e a probléma, amiről beszélünk. Aha. De lehet, hogy csak egyéni szinten okoz ez problémát. Ha létezik a probléma, vajon ezért fizetnének-e az emberek, tehát, hogy tulajdonképpen piacképes-e a termék. És tulajdonképpen szerintem ez az egy legizgalmasabb fázisa a vállalkozásnak, és itt igazából, ha az ember jót akar magának, akkor nem az ötletfázisban keres erre partnert, igen, de befektetőt nem, hanem szépen megcsinálja, teszteli, kipróbálja, és akkor nem éri meglepetésként, hogyha mondjuk adott esetben rosszul reagál rá a piac. Tegyük fel, hogy van egy tök jó termékünk, amit tök jól validáltunk, és készek vagyunk a következő lépésre, mi történik ezután? Ebben a szakaszban, hogyha úgy dönt egy startup, hogy megalapítja a kis Kft-jét, és organikusan elkezd növekedni, szerintem az is egy nagyon-nagyon jó döntés, és több ilyen céggel dolgozok, akik ezt az utat választották, és ott azok a napi szintű küzdelmek, hogy mikor van meg az első eladás. Aha. Hogy ott van az a termék, amit én azt gondolom, hogy eladható, visszajelzések alapján eladható, és mikor van az, amikor valaki ezt végre megveszi. Nem az a célja egy befektetőnek sem, és egy alapítónak sem, vagy nem szabad, hogy ez legyen a célja, hogy az első projekteken rögtön bevétel keletkezzen. Aha. Nem. Tehát felhasználó kell, visszajelzés kell, üzleti partnerek kellenek, és aztán eltelik egy kis idő, és megvannak a visszajelzések, tökéletesedik a termék, és akkor adott esetben becsorog egy-két bevétel, és na, akkor azért már lehetünk boldogak. És ott még mindig folyamatosan el kell kezdeni az a döntés, hogy bevon-e külső tőkét, vagy önmerőből csinálja, az folyamatosan ott van egy vállalkozónál, egy skálázható termék, egy startupernél. Ez egy folyamatos kérdés. És van, aki akkor jut el a tőkebevonáshoz, amikor ő már mondjuk a magyar piacon, ő eltart már 5-6 embert, de ahhoz, hogy kimenjen a német piacra, na ahhoz viszont kell az 1 millió vagy 2 millió eurós befektetés. Tegyük fel, hogy bevonunk egy nagy tőkét, és akkor mi a következő lépés, illetve mikor jut el a startup arra a pontra, hogy felfújtuk a lufit, és kiszállunk. Vagy kipukkan. Hát igen, ez hogy van? Ha azt nézzük, hogy mondjuk hogy van egy tőkebevonás, és az egy sikeres növekedést eredményez, mert azért rendkívül sokszor nem egy sikeres növekedést eredményez. Tehát nézzük a pozitív esetet. És van egy cég, amelyik mondjuk ki tudott lépni a cseh piacra, itthonról a szlovák piacra, a német piacra, és szépen tud növekedni, akkor azért van egy pont, amikor már a magyar tőke mellé nyugat-európai tőkét, vagy azon a piacon, ahova ki szeretnének menni, ott egy ilyen úgynevezett co-investment, vagy egy ilyen közös befektetést is érdemes csinálni. Szerintem akik eljutnak ide, ők ezt már azért pontosan tudják. Tehát az információ hiány a korai szakaszban van. Az, aki végig küzdötte az útját a növekedésig, és egy külföldi piacra ment, ők azért ott már egy jó pár heggel rendelkeznek, ami kifizetődő tapasztalatok. A kockázati tőkéről tényleg a korai, vagy az ilyen középszakaszban beszélhetünk. Azok a befektetések, amiket te említettél, hogy már sokadik kör, már sokadik millió euró, ezek gyakorlatilag vagy egy újabb befektetésként valósulhatnak meg, vagy előző befektetőket kivásárolhatnak. Az egész exit fogalmából annyit érdemes megragadni, hogy a befektető azért fektet be, hogy utána nyereséggel kiszálljon. Tehát ő nem akar örökre ott maradni. Aha. És itt az exit első példája, tehát hogyha én egy nagyon korai befektető vagyok, én nagyon kockázatos ötletekbe teszem a pénzemet, akkor én arra is tudok hajtani, hogy egy már nálam jóval kevésbé kockázatvállaló, ám jóval több pénzzel rendelkező befektető engem megvásároljon. És ez lehet egy célja valakinek. Abszolút, ez a célja a befektetőknek a legtöbbször, és a befektetők azért nagy részének van egy fókusza, hogy ők korai fázisban vannak. Ezeket úgy hívjuk, hogy
ötletfázis, vagy úgynevezett pre-seed, tehát így a seed ugye a mag elvetésének a fogalma, tehát ez a pre-seed, seed fázis, és aztán utána szépen megyünk fölfele, amikor már úgynevezett Series A, ezek az amerikai szakzsargon, vagy Series B befektetők, ideális esetben a tőzsdére menő úgynevezett publikus cég lesz belőle, és ott már gyakorlatilag mindig a kereskedők, a részvényesek döntik el, hogy ez életképes, vagy nem. Ott ez egy nagyon durván erős visszajelzés. Tehát egy ideális körben 1-2-3 kör után, hogyha ő be tud menni a tőzsdére, akkor ez egy szép lezárása, mert hiszen ott teljesen publikus a történet. Egy későbbi befektetésnél én azt gondolom, hogy egy egészséges cél egy szakmai befektető, aki azon a szakterületen egy kvázi felvásárlással megoldja. A Google, az IBM, a Microsoft rendkívül sok ilyen felvásárlást csinál. Szerintem ideális cél lehet egy exitre, és mondjuk a Ustream példája a tökéletes példa, hogy ez egy szakmai felvásárlás volt. Ha van egy csillogó szemű 20 éves fiatalember, aki azt gondolja, hogy neki van egy ultra jó ötlete, és végignézte a Shark Tank összes részét. Gondolom ez a két dolog lebeg egy átlag kezdőnek a szem előtt, hogy van egy nagyon jó ötletem, ebből fogok meggazdagodni. Mik azok a jó tanácsok, vagy te milyen jó tanácsokat adnál valakinek, hogy leföldelje magát, visszakerüljön a valóság talajára, és esetleg tényleg sikereket is érhessen el, ne csak álmodozzon? Hát alapvetően a konzervatív tanácsom az, hogy menjen el dolgozni a szektorba, és aztán utána próbálkozzon. Az ennél kevésbé konzervatív az pedig az, hogy keresem maga mellé olyanokat, akik ezt már megtették, és akkor lehet így is csinálni. Tehát szerintem azért az ideális történet az, hogy van szakmai tapasztalata. Egyáltalán nem mindegy, hogy az ember tudja, hogy egyáltalán hogy kell dolgozni, vagy sem. Pár évvel ezelőtt a sikeres startupok alapítóinak átlag életkora 40 és 45 között volt. Tehát, hogyha belegondolunk, az egy 40 éves korra körülbelül egy 15-20 éves szakmai tapasztalat is előállhat, de legrosszabb esetben is 10 éves. Tehát, és itt most a sikeresről van szó, az igazából nem is baj, hogyha az ember megpróbál vállalkozni, és elsőre nem sikerül. És itt megint az egy ilyen kvázi mondás a befektetők között is, hogy csapatba is fektetnek, nem csak ötletbe. Egy magányos farkas, csillogó szemű, nem tapasztalt ember, az azért veszélyes lehet, hogy hát az nem lesz sikeres. És nem azért, mert rossz az ötlet, nem azért, mert ő rossz, hanem egyszerűen nincs rálátása olyan dolgokra, hogy kéne megszervezni a munkát. Mit tehet valaki Magyarországon? Tehát, hogy ma Magyarországon, a magyar startup kultúrában és vállalkozási kultúrában meddig lehet eljutni, vagy mik tudnak lenni az első lépések? Most ilyen konkrétumokra gondolok, hogy mit keressen meg, kiket keressen fel, hova járjon, kivel barátkozzon. Hát van ennek egy ilyen barátkozós oldala is, rendkívül sok meetup és rendezvény van. Ez nem a smúzolás része, nem? Abszolút a hasonszörű emberekkel való találkozás, a Startup Safari rendezvénytől kezdve egy csomó más kezdeményezés. Ez a közösségi része, ha valaki közösségi típusú ember, és szereti erre járni, akkor menjen, de inspiráló dolgokat fog hallani ezeken a területeken, tehát ez tök jó, de az üzleti kapcsolatai nem feltétlenül fognak innen jönni, hiszen hasonló vállalkozókkal fog találkozni, lehet, hogy igen. A vállalkozói kapcsolatai lehet, hogy inkább a szakkonferenciákból fognak jönni. Ha kell neki befektető, nagyon sok befektető van Magyarországon. Minden szinten? Minden szinten. Ez az MVP fázisban azért a legtöbb befektető állami pénzből gazdálkodik. Akkor is, hogyha nem állami alap, akkor is általában pályázati pénzből gazdálkodnak, ez egy olyan magas kockázatú terület, meg sokszor ilyen kutatásfejlesztés, innováció, ami igenis részben jogosan is állami feladat, tehát hogy az teljesen rendben van, és aztán azon kívül van rengeteg olyan befektető, aki ezután már piaci alapon fektet egy későbbi fázisban. Érdemes megnézni, hogyha szeretne befektetőt, hogy kik vannak a piacon, és beszélgetni velük, és úgy bekérni azt, hogy milyen úgynevezett termök, milyen feltételek mentén fektetnek be, és azt átolvasni egyedül is, és egy jogásztal is, mert
ha ezt nem értjük, akkor azért később, amikor ezt végre megértjük egy pár év után, nagyon rossz helyzetek tudnak előállni. Ezek a befektetők általában nyitottak arra, hogy valaki mondjuk rájuk ír egy e-mailt, hogy jó napot kívánok, én így szeretnék önnel beszélgetni, hogy... A megfelelő csatornájukon igen. Aha. A befektetőknek a weblapján általában, én azt gondolom, az esetek 90%-ában kell, hogy legyen egy olyan felület, ahol regisztrálni lehet. Aha. Az ötletet. Ami még érdekes lehet, hogy vannak ilyen pitch versenyek. A pitch az a rövid prezentáció, ahol nagyon tömören el tudom mondani, hogy mivel akarok foglalkozni, hol tartok, és ez milyen üzleti stratégiában, hogyan szeretnék ügyfeleket szerezni, mit várok ettől. Mi egy vállalkozás fejlesztésében egy befektetőnek a fő feladata, vagy mik a feladatai? Alapvetően erre az a válasz, hogy nem kell, hogy legyen. Beszélhetünk szakmai és pénzügyi befektetőről. A pénzügyi befektető ő a tőkét adja, és a saját szaktudásával ellenőrzi, hogy megfelelő az üzletmenet. Nem feltétlenül kell, hogy neki ott bármilyen munkát is, vagy részt vegyen a cég életében. Nem egy életszerű működés. Tehát inkább egy ilyen csendes társi funkcióba kéne lenniük? Szerintem sokkal inkább igen, és ez is fázistól függ, tehát egy nagyon korai fázisban igenis szükség van a mentorálásra sokszor. Hogyan vezetünk be terméket piacra, akár egy ilyen branding elképzelésekkel, stratégiával, üzleti tervet átnézve. Későbbi fázisban pedig egy erős kontroll, vagy egy kontroll gyakorlása az érdeke, de nem a napi működésben a részvétel. Te, mint üzletfejlesztő, mit érzékelsz a legnagyobb nehézségnek, vagy megugrandó akadálynak a vállalkozásokban, ahol nagyon kell nekik a segítség, vagy így a mentorálás? Tehát mi az, amit mondjuk tipikusan elrontanak, vagy amit nehéz megugrani? Hát Magyarországon nem igazán vagyunk tudatában annak, hogy mondjuk mennyire fontos a branding és a termékek megkülönböztetése, tehát az, hogy nekem legyen egy személyiségem, mint cégnek, mint terméknek, és ugye ezt hogyan kommunikálom. Tehát az, hogy a social media felületeken kommunikálok, az még önmagában nem marketing. Nekem mindig célom, amikor együtt dolgozom valakivel, hogy adjon egy karaktert a termékének és a cégének. Azt is nehéz elmagyarázni, hogy saját kapcsolati hálóból építkezik egy cég egy korai fázisban, és ez nem probléma. Később tudunk már olyan irányokat felvenni, ahol vannak ilyen hideg megkeresések, marketing, különböző kifele irányuló marketing tevékenységek, de az elején felesleges azt várni, hogy ha öntjük a pénzt a Facebook hirdetésekbe, akkor az visszajön. A Facebook, a Google hirdetések önmagában nem működnek. A klasszikus marketing önmagában nem elég, tehát kell egy egyéniség, egy brand, ezt nagyon tudatosan fel kell építeni, és nagyon keményen használni kell a saját kapcsolati hálónkat. És szerintem egy másik nagy nehézség, ami itthon nehézséget okoz, az, hogy ugyanis viszonyulunk ahhoz, hogy koordináljuk egymás között a munkát, és hogy együtt dolgozni, meg hogy milyen szolgáltatást veszünk a piacról, mit oldunk meg házon belül. Aha. Hát, és sokszor találkozom azzal a mentalitással, hogy nem vesszük meg, majd megoldjuk magunk barkácsba. Nem. Tehát, hogyha egészséges szervezetet szeretnénk építeni, és nem túlterhelni azt az egy munkavállalót, aki be van jelentve, és dolgozik, és a másik kettő az tényleg ingyen szívvel, lélekkel dolgozik rajta, akkor esetleg dolgokat meg kell venni. Tehát, hogy ez a szemlélet, ez szerintem még sokszor nincs meg. Hát azért van egy erős tőkehiány is Magyarországon, de mondom, ez a mostani időszak, az elmúlt 10 évben ez azért nagyon sokat javul. Csak meg kell tanulni kezelni ezeket. Szerintem tök szép úton van ez a magyar startup szektor ilyen szempontból. Ez nagyon jó hallani, viszont ezek a dolgok, amik csak most az utolsó kérdésben felvetődtek, mind szerintem megérnének egy-egy részt, úgyhogy nagyon örülnék neki, hogyha tudnánk ezt folytatni. Most hozzátok fordulok, kedves nézők, hogy ebből a beszélgetésből elég sok mindent megtudtunk, meghallottunk. Nagyon kíváncsi lennék arra, hogy ti mit szeretnétek, hogy miről beszéljünk még részletesebben, vagy mi volt az, ami esetleg nem volt érthető, írjátok meg kommentben. Ha tetszett a beszélgetés, iratkozzatok fel a csatornára, a subscribe button megnyomásával.
Hogyha a kis csengőre is rányomtok, akkor még egyik részről se fogtok lemaradni, mert kaptok róla értesítést. És hogyha támogatni szeretnétek a munkánkat, akkor ezt megtehetitek a Patreonon, a linket a leírásban találjátok. Ez volt a jó marketing. Yeah. A következő részben is terveink szerint Orsi marad velünk, és egy nagyon izgalmas témáról fogunk beszélgetni. Erről tudnál pár szót mondani? Igen, én egy olyan témát szeretnék hozni a köztudatba, ami az úgynevezett family office-ok. Azok a befektetők, akik családi tőkével rendelkeznek, és ezt a felhalmozott családi tőkét, ezt nem csak a jólétükre költik, hanem befektetnek. És azt gondolom, hogy ez Magyarországon egy viszonylag új jelenség, hiszen itt azért a politikai helyzet nem engedte meg 89-ig, hogy ez a folyamat elinduljon, és eltelt a rendszerváltás óta annyi idő, hogy talán megjelentek az első family office-ok, amik egyébként azokat a kis és középvállalkozásokat is jelentik mondjuk Németországban, amin az teljes gazdaságuk alapszik. És én ezt egy nagyon-nagyon izgalmas és egészséges folyamatnak gondolom, és a kockázati tőkéket ez teljes mértékben kiegészíti, hiszen ők kialakult vállalkozási stratégiával rendelkeznek, nagyon jó kapcsolatokkal, és olyan befektetéseket keresnek, amiket a saját akár ipari, akár szolgáltatás szektorban, amit a saját tapasztalatukkal is húznak fel. Szerintem ezek most kezdenek megjelenni, és ez az egyik legértékesebb folyamat, amit előbukkanhat. Ez visz közel minket Európához. Ez nagyon izgalmas téma, én nagyon várom ezt a következő részt. A vendégünknek a neve Langár Bence lesz. Itt mi ketten egy elég jó összhangot találtunk meg abban, hogy hiszünk benne, hogy ez a nyugati felzárkózásunk egyik sarköve. Ez nagyon tetszik nekem ez a gondolat, és nagyon várom a következő részt. Még egyszer nagyon szépen köszönöm, hogy eljöttél, és én köszönöm a meghívást, és nagy élmény volt. Köszönöm szépen, nektek is köszönöm, hogy néztétek a műsort. Sziasztok!